Habár nem olyan rég volt helikopter bemutató a csatornán az Airwolf személyében, kaptam egy újabb modellt, mégpedig egy MH6M-es Little Bird helikoptert. Hát egy kicsit kisebb darabszámú, míg az Airwolf az 1100 darabos volt, ez most 595 darabos. Mivel az Airwolfnál kicsit, hát eléggé csalódott voltam, és kritikusan fogalmaztam meg a mondandómat. Ha valaki látta, akkor tudja, hogy miért, ha nem láttátok, akkor itt pótolhatjátok. Ezért nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy egy kisebb elemszámú modellnél hogy oldották meg a dolgokat, még hogyha nem is ugyanarról a helikopterről beszélünk. A készletet a Ledbrix-től kaptam, itt van szépen a logójuk, ez látszik is, hogy szerintem bele is vetem magamat a bemutatásába. Zoli vagyok, és ez itt az Összeraklak. Tartsatok velem! A készlet egy nem túl nagy dobozkában érkezett, aminek a közepén láthatjuk a kismadarunkat. Fent az MH6M feliratot Little Bird Light Helicopter, ez egy könnyű, főként szállításra használt helikopter, hogyha jól tudom. De a Moxage márkajelzés, hogy ők karolják fel a mock designereket, majd rajtuk keresztül történik a licenzelés sokszor. A Ledbrixnek a márkajelzése 16 pluszos készlet, 595 darabos és CT1016-os a termékkódja, és Din Djarin volt a tervezője. Gyönyörű nevet választott magának. A készlet oldalán hátulján nincs semmi különös dolog, úgyhogy nézzük meg, hogy mit rejt a doboza. Azt mondja, van egy összerakási útletunk, amit megszoktunk már az ilyen Moxage-es termékektől. Van egy kicsi Ledbrix-es matricánk, és számozott zacskó. 1, 2, hát ez nem sok, annyira nincs túlbonyítva, de hát alig 600 darabos készletről beszélünk. Nézzük még meg az útmutatót, magát, hogy hogyan épül fel. Az eleje az tök ugyanaz, mint a doboznak az eleje volt, hátulján csak a Moxage márkajelzés kapott helyet. Ez micsoda? Aha! Egy icipici matricaív, ez egyáltalán nem vészes, US Army felirat, valamint a 25321-es kód, ez valószínűleg a helikopternek a kódja. Itt van egy icike-picike kis ismertető a Little Birdről, bár ez egy érdekes megoldás, hogy itt van a helikopter, és egy tök üres dombot ábrázoló oldalnak az aljára van rányomatva kicsivel a szöveg, akkor már lehetne kicsit nagyobb a szöveg, de nem kritizálok. Na, így. Helikopter, ez egy tök jó kép, itt most 2 pilótával, és az üres oldalon pedig a helikopter fejlesztésével kapcsolatos információkat találjuk. Moxage-ről információk, és itt pedig kezdődik az összeépítés az egyes zacskóval, és egészen tart a 74. oldalig. 181. lépés van itt, nem vészes, és a Moxage-re jellemző részletességet látom itt az útmutatóba, ami tök jó. Reméljük, hogy nem kell majd ragasztanom, mint az Airwolfnál, mert azt utáltam, és hogy már egy készletben ragasztót kell használni, az bizony nagyon gáz. Én el is kezdem az összerakását. Szerintem azt azért megnézzük, hogy az egyes zacskó után hogy fog kinézni a modell, de annyira nem bontom ezt szét, hiszen nem nagy darabszámú a készlet, utána pedig jövök a kész modellel. Úgyhogy nem menjetek sehová. És ahogy ígértem, itt van az egyes zacskó utáni állapot, vagyis durván a fél táv. A törzse, pilóta fülkéje, alja teteje már nagyjából elkészült a kismadárnak, vagy hát más néven gyilkos tojásnak. Ha jól tudom, akkor a Killer Egg fantázia néven is illették a tojásdad pilóta fülke miatt, de hogyha tévedek, akkor majd kijavítotok úgyis kommentben. Nagyon-nagyon pöpec az építése. A másik helikoptert, az Airwolfot eddig, nagyon veri bizony, mind ellenminőségben, mind ötletekben. Nem vagyok tisztában pontosan azzal, hogy mik is az úgymond illegális építési technikák, de szerintem itt van azért egy-kettő. Például itt ez a rész, ami csak itt simán bele van
ide pattintva. Szerintem ezek azért nem általánosan elfogadottak a Legónál, de itt mockkészletnél ezeket el lehet nézni. Az egész pilótafülke orrésze ezekkel az átlátszó elemekkel nagyon-nagyon jól mutat, meg a tetején is. Be tudunk pillantani, van 2 botkormányunk, és egyetlen egy printelt elemünk van, ott középen fekszik, ami egy kis műszerfalszerűség, csak fura, hogy ott alul helyezkedik el. Hátul van egy kis beülős rész, de hogyha jól tudom, a 6 katona, akit szállítani tudott, az ilyen 3-3 felosztásban, 2 oldalt ezeken a kis kilógó bencseken, padrészeken ülnek, valószínűleg az is lesz. 2 oldalt van egy ilyen felfüggesztő rész, ez szerintem a kötéllel való leereszkedést segíti elő, de annyira azért nem vagyok tisztában a karakterisztikájával. Itt van sajnos egy hibás elemünk, ami öntési hibás, de valószínűleg nem fogja befolyásolni majd az építést, mert szerintem bele tudom majd dugni, amit bele kell, legalábbis remélem. Úgyhogy eddig nekem nagyon-nagyon-nagyon tetszik, sok kis apró elem, sok ötletes megoldás van benne, úgyhogy hát eddig sajnálom Airwolf, de nálam a kis tojás a győztes. Habár itt ezek az elemek néhol egy icipicit el vannak egymáshoz képest csúszva, de az egész pilótafülke kialakítása nagyon-nagyon ötletes. Kész a kismodell? Hát, bocsáss meg Airwolf, de letaszítottak a trónról, ugyanis ez a kis helikopter modell nálam agyonveri az előző helikoptert. Mindjárt el is mondom, hogy miért. Habár ennek is van negatívuma, viszont összességében sokkal, de sokkal profibb a kidolgozása és az egész dizájnja. Az összerakás részen megmutatta magát a törzs részét, valamint a pilótafülke rész. Mi jött azóta rá? Ugye van a hátsó farokrész, milyen farok lenne egyébként, ha nem hátsó, na mindegy. Szóval a farokrész, van egy hátsó kis rotor rész, de itt a függőleges vezérség, van a felső nagy rotor, és kaptunk leszálló talpakat az aljára, valamint azokat a kis padokat, ahova a 3-3 katona ki tud ülni, akiket éppen szállít. Egy icike-picikét farok nehéz, tehát megnézitek, akkor ez egy nagyon picit lentebb lóg, de egyébként stabilan fogja. Itt van egy-két elem rajta, ami jobban mocorog, mert azok technikpinre vannak rácsatlakoztatva, úgyhogy annyira azért nem rögzülnek. És a fő negatívuma a készletnek, hát most ezt a negatívumot ezt értsétek jól, hogy a felső rotor, ami egyébként nagyon jól meg van csinálva az 5 lapáttal, tök jó, hogy erre is figyeltek, az billeg. Tehát egy icipicit a szerkezet az instabil, amivel oda kellett rögzíteni, és láthatjátok, hogy eléggé billegős, tehát hogyha megforgatod is, akkor nem csak szépen forog, hanem egy picit közben billeg is, de ezt el tudom nézni neki, és igazából ez az egyetlen olyan negatívum, amit fel tudok a készlettel kapcsolatba hozni. Van rajta 4 darab matrica, itt a 2 oldalán, a 25-321-es számkód, valamint a 2 US Army felirat a farkán, amit sikerült természetesen nem is ugyanoda felragasztom, egy picit el van csúszva, és ezek a matricák, ezek dombornyomott matricák, tehát hogyha megsimogatjuk őket, akkor picit a térben érezni lehet őket, viszont iszonyat óvatosan kellett bánni a felhelyezésükkel. Szépen lehet emelgetni, ezzel nincs probléma, a leszálló talpakat azokat be lehet állítani, tehát azok oldalra mozognak egy kicsit, de egyébként, hogyha ráállítjuk, akkor egészen stabilan helyezkednek el. Látjátok azért, csak ennyire billeg. Tehát ezt egy picikét stabilabbra lehetett volna csinálni. Valamint néha hajlamos ez a hátsó kis rotor is kiesni a helyéről, valamint annyira nem is lehet megforgatni, mert ebbe a részben néha megakad, de egyébként szerintem ez is egy tök jó megoldással van megcsinálva, bár szerintem ez is itt egy kis illegális építési technika, hogy be van pattintva ide. Viszont milyennek a készletnek még a kis extrája, hogy kétféleképpen építhető meg. Alapesetben ugye ez a szállító módja, a padrészekkel, viszont itt láthatjátok, hogy vannak még darabok, ugyanis kellett építeni 2-2 minigunt, ugyanis van egy támadó verziója is ennek a helikopternek, amit fel lehet minigunnal szerelni. Ugye ezeket a 2 oldalán rá lehet pattintani, mégpedig úgy, hogy a padrészeket kihúzzuk,
azoknak a helyére be a minigunt rá lehet rögzíteni, és akkor még ilyen kis csövecskékkel ide a középső barna részhez is hozzá lehet dugni. Mindjárt ezt megcsinálom, megmutatom nektek, viszont azt majdnem elfelejtettem mondani, hogy ez a két egyenes rész, ez egy tök ötletes megoldás, ami a leszálló talpak elején van, ugyanis ez a kettő elem, ez kard. Ez két kis kardelem, aminek a markolat része az bele van dugva szépen ide ezekbe az elemekbe, és akkor így néz ki. Szóval nagyon jó. Én elégedett vagyok vele, és szerintem méretileg is pont jó. Gyorsan megheggeztem a két minigunt, hogy úgyis meg tudjuk nézni. Jó, hát egy icipicit macerásabb volt a felhelyezése, mint vártam, de nézzétek meg szemből. Talán ez a dupla minigunos verzió, ez még picit jobban mutat, mint a dupla pados verzió. Úgyhogy igazából eldönthetitek, hogy ti melyik verzióban szeretnétek kiállítani. Én valószínűleg így fogom majd. És készítettem volna róla előtte képeket a másik verzióról, mert hogy én ezt most nem fogom szétszedni, az tuti biztos. Szóval, ha összegeznem kellene, akkor én rendkívül elégedett vagyok ezzel a készlettel. Elemminőségben is simán lepipálta az Airwolfot. Az egy hibásan öntött elemtől eltekintve, amit már megmutattam. Tökéletesek voltak, nagyon jól passzoltak, úgyhogy ezzel nincs probléma. Pillanatragasztót még véletlenül se kellett használnom. A videó leírásában megtaláltok mindent. Linket, Discord kódot, ahogy szokott lenni. Én szerintem elköszönök mára a billegő rotorral együtt. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok. Ha tetszett a bemutató, akkor iratkozzatok fel a csatornára, dobjatok rá egy lájkot, kommenteljetek, ugyanis az is nagyon fontos, igyekszem mindenre válaszolni. Hamarosan pedig érkezem a következő bemutatóval. További szép napot nektek, sziasztok!